közönség 1000 kategóriában. Igen, óvatoskodjatok, egy kicsit gyere vissza. Most már meg Prestige, egy kicsit gyere előre, baldal, gyere előre, igen. Jó, most már meg a háromságot, nem csatolva neki! Monitwheel és Street 600. D1000 plusz Monitwheel Street 600 gyerekek 12:35 most. És most 12,54, egy századot javított a Virág Dávid, 168,47. Igen. Török anyád az 12,02, neki volt már jobb, 188, volt neki 199. 11 kilométert, akkor látjátok, másfél tizedet számít. Miközben úgy néz ki, a juniorok barátai nyomják a Stunt Riding Magyar Bajnokságot, a Super Zone Stunt Riding Magyar Bajnokságot. Bugenrész Superzone. Vince Szabolcs, közönség 1000 barátai baloldal, egy CBR gyönyörű Fireblade, jobb oldal mellette Timár Nándor. A tűzpenge barátaim, a tűzpenge baloldalon, jobb oldal GSX-en. Elakárki barátaim, GSX-en 1000-ben, jobb oldal, bal oldal Vince Szabolcs. Közönség kategóriában vajon, Timár Nándi megállt a végén, 16 másodperc 97, Vince Szabolcs viszont 10,93-mal, nagyon szépen tudok 2,5,6-tal, volt már neki jobb sebessége 2 km/h-val. Laskó Csaba, gyerekek, azért azt figyeljétek oda, 402 méteren tudnak futni 210-200 plusz környéken a gépek, ezek az utcai motorok. Laskó Csaba, közönség 1000, Lancsó Tibor, közönség 1000. Na akkor, ha így szól, tudjuk barátaimnak a CB1001 viszik, a jobb oldalon a fekete színű Supersport gépezet egy igazi sportvadállattal kell, hogy menjen a GSX-el személyében.